Látogatók tömege érkeznek a napokban a temetőkbe, a Minden Szentekhez kapcsolódó roham pedig már érezteti is hatását a közlekedésben, nagyobb a forgalom a sírkertek környékén. Sajnos vannak, akiknek ez az alkalom nem a gyertyagyújtást és az emlékezést jelenti. A tapasztalatok azt mutatják, hogy ilyenkor közvetlenül a temetőknél gyakrabban fordul elő gépkocsi feltörés, kerékpár, zseb és táskalopás. Azért, hogy ne váljunk áldozattá, fogadjuk meg a rendőrség tanácsait. A közlekedők például nemek szokásból vezessenek. Gépkocsival érkeznek sokan a temetők környezetébe. Nyilván arra kell figyelni, hogy a gépkocsival nyilván nehéz lesz parkolni, mert hogy rengeteg autó van ilyenkor a temetők környékén. Lehetőség szerint olyan helyen parkoljanak le, ahol kivilágított, nem elhagyatott rész. Most azt nem mondom, hogy szabálytalanul, de a rendőrség kellő toleranciát fog majd ebből a szempontból mutatni a látogatók irányába. Nyilván meg kell győződni arról is, hogy a gépkocsi be van-e zárva, az ablakok fel vannak-e húzva, illetve van-e valamilyen érték az autóban, azt ugye el kell tenni a csomagtartóba, vagy máshová, hogy ne legyen hívogató, ahogy a bűnözők számára. Ami fontos még, hogyha mégis megtörtént a baj, és mondjuk feltörik a gépkocsit, akkor senki ne kezdjen el rendet rakni az autóban, kutatást végezni, hiszen nagyon fontos a későbbiek szempontjából, hogy az eredeti állapot megmaradjon az autóban, amilyenben találta ugye a tulajdonos. A kerékpárral érkezők hagyják megvilágított helyen lelakatolva a bicikliüket. Fontos az is, hogy ne vigyünk magunkkal sok pénzt és nagy értékeket a temetőbe, ott ne hagyjuk őrizetlenül a táskáinkat és zárjuk le azokat megfelelően. Ha mégis megtörténik a baj, kérjünk segítséget a közelben lévő egyenruhásoktól, vagy tárcsázzuk a 112-es segélyhívót. A rendre egyébként polgárőrök, temetőőrök és civil ruhás rendőrök is ügyelnek, a közlekedés biztonságon és forgalom irányításon túl bűnmegelőző jelleggel is. Mindeközben a tűzveszélyre is figyelni kell ebben az időszakban. Hogyha egyedül élő személy van, idősebbekre oda kell figyelnünk, ilyenkor meggyújtják a mécses gyertyát, és ne legyen a közelében éghető anyag. Az elmúlt időszakban tavaly előtt volt egy olyan tűzesetünk, ahol egy elsőjén halottak napján meggyújtott gyertya miatt égett ki egy konyha helyiség. Átterjed könnyen, hogyha van mellette éghetőanyag a függönyre, hogyha asztalon van asztalterítő éghetőanyag, ahol el tud tovább terjedni, ezt meg kell akadályozni. Tehát lehetőleg ne legyen egy mécses és a gyertya mellett zárt térben éghetőanyag. A temetőkben pedig ne hagyjuk a mécseseket száraz növényzet vagy más éghetőanyag mellett, és arra is ügyeljünk, hogy a ruházatra se terjedjenek át a lángok. Tódi András elmondása szerint megerősített szolgálatra nincs szükség, megyében ugyanis nem történik ilyenkor több tűzeset köszönhetően az emberek odafigyelésének. A hatóságok arra figyelmeztetnek, kellő toleranciával, a nagy tömegben is sokat tehetünk a zavartalan megemlékezés érdekében.